Hogyan használja ez a blöki a füleit szagláshoz? Ez a kutya tényleg előre megérzi a lavinát? Miért tüsszög ez a fajta visszafelé? 101 nagy kutya. Ez a műsorunk az ember legjobb barátja előtt tiszteleg. Mai adásunkban a Basset Hound, a Bernát-hegyi, a Shar-Pei, a Boston Terrier, elsőként pedig az a kutya, amely jelentősen megnöveli biztonságérzetünket, a Rottweiler. 101 nagy kutya, a Rottweiler. A Rottweiler, ami annyira aranyos, hogy gyermekkönyveket írnak róla. Vagy a Rottweiler, ami olyan veszélyes, hogy néhány városban tiltott a tartásuk. Várjunk csak! Ez ugyanaz a kutya? Ez a fajta kedves, agresszív, édes védelmező. Tessék, ez lehetséges? Nos az. Mi pedig megmutatjuk, miért ez a legsokoldalúbb kutyafajta. Ezzel a kutyával rengeteg munka van. A gazdájának valóban elkötelezettnek kell lennie. A szocializációra és az idomításra kell összpontosítani. Széles mosolyt! Van valami varázslatos ebben az állatban. A rotikat vad, agresszív őrzőkutyáknak tenyésztették ki, de alapos idomítással gyerekjáték a kezelésük. Ez a kutya lehet kegyetlen és védelmező fenevad. Másrésztről viszont egy szerető, gyengéd óriás bújik meg benne. Hogyan lehet egy kutya ennyire vad és barátságos? Gyere, kapd el! Nos, a kezdők kedvéért ez a kutya okos, és emiatt könnyű idomítani. Készen, Cookie? Nézzetek rám! Ez a kutya nem való mindenkinek. Komoly edzésre van szüksége. Ismernie kell az életünk minden apró részletét. Kihez legyen barátságos, kihez ne. Mikor kapcsoljon védelmező üzemmódban, mikor ne. Csodás kutya, ha helyesen neveljük. Ami sokoldalúbbá teszi őket, az az örökségük. Arra tenyésztették őket, hogy nekünk dolgozzanak. Gyerünk, Buster! Védelmezzenek és kedvünkre tegyenek. Mint az ókori Róma munkakutyája, terelésre és őrzésre lett kitenyésztve. Hamarosan a kedvenc négylábú munkaerővé vált, aki őriz, terel, kézikocsit húz, vagyis minden szükségeset elvégez. Manapság sem kifejezetten hobbikutyák. Mindig vigyázzunk, hogyan közelítjük meg. Az elmúlt 20 év halálos kimenetelű kutyatámadásainak 16%-áért ők felelősek. Másodikként a pitbull után. Nem! Minél fiatalabb korban fáradtságot nem kímélve kell elkezdeni edzeni arra, hogy képes legyen megvédeni a családot, de vérengzés nélkül. Fenséges, szerető lények. De harci üzemmódban nem habozik kihasználni rettenetes erőfölényét. A híre miatt néhány biztosítási cég nem hajlandó üzletet kötni Rottweiler tulajdonosokkal. A hírhedt roti tartozék az álkapocs. Erősebb, mint a pitbullé vagy a német juhászé. 150 kg nyomás kifejtésével a harapása verhetetlen. Az erő a koponya méretétől függ. Minél nagyobb, annál erősebb. A rotié pedig nagy. Amiről azonnal felismerjük, az a színe. Más színváltozata nincs. A szája és a bundája fekete, barna rajzolattal a szája körül, a mellén és a mancsain. Ó, igen, és azok a bájos, barna szemöldökök. Angliában tiltott, de az Egyesült Államokban még mindig előszeretettel kurtítják a rotik farkát. Ám most, hogy a kiskocsik húzása már nem szükséges, a rotik lassan visszakapják a farkukat. Az elmúlt 10 év túltenyésztése miatt sajnos a csontjaik meggyengültek. Rengeteg gondjuk van újabban a csípőjükkel, a vállukkal. Mivel a kölykök bármit megesznek, könnyű túletetni őket. De ne tegyék! A túl sok protein hirtelen növéshez, és így gyenge csontokhoz vezet. A roti legfőbb jellemzője a hűség. Nem vicc, ez a kutya a sarkában lesz. Egy különleges esetben pedig a Rottweiler eszén, erején és hűségén múlott élet és halál kérdése.
Egy csípős tavaszi reggelen az élénk, vidám 8 éves Mercedes Beckynek fogalma sem volt arról, hogy kutyája majd megmenti az életét. Ebédidő volt ezen az idahói marhafarmon, és Mercedes, mint minden nap, azt csinálta, amit a legtöbb gyerek, legjobb barátjával játszott. Buster a legjobb barátom, mert jó vele játszani. Szeret szaladgálni, berohanni a csorda közé. Buster, akit 3 héttel azelőtt fogadott örökbe a Betki család, azonnal összemelegedett Mercedes-szel. Minden percet együtt töltöttek. Bármit akart csinálni Mercedes, Buster benne volt. Ez a kapcsolat menthette meg Mercedes életét. Azon a délutánon, Busterrel az oldalán, Mercedes úgy döntött, hogy kilovagol. Ki akartam próbálni, milyen gyorsan tud vágtatni BG, a lovam. A ló gyorsabb volt, mint amit kezelni tudott, és leesett. Lerepültem, neki a kerítésnek, ő pedig a fejemre lépett. Ekkor Buster visszarohant a házhoz, és mindent megtett, hogy tudassa a családdal, valami nincs rendben. Valami verni kezdte az ajtót. Buster volt az, és furcsán viselkedett. Azt mondtam Franknek, keressük meg Mercedes-t. Baj lehet. Mercedes nagyapja és dédapja kocsiba ültek, és a birtok északi része felé indultak. Buster azonban, tudva, hogy a lánya másik irányban van, felugrált és ugatott, hogy megfordítsa és maga után csalja a kocsit. Ha volt annyi esze, hogy hazajöjjön, csak tudja, hová kell menni. Megfordultak, és perceken belül elértek Mercedeshez. Ha nem követik Bustert, fél órába is beletelhetett volna. A kórházba érve azonnal megműtötték a kislányt, hogy csökkentsék a nyomást az agyában. Az orvosok szerint, ha később érkezett volna, már nem élne. Buster több, mint hős. Csodával határos módon a műtét sikerült. 3 hetes kórházi kezelés és több hónapos fizikoterápia után, amikor is újra megtanult beszélni és járni, Mercedes ma boldog 10 éves kislány. Ha a kutyák kapnának valami díjat hősiességért, Buster határozottan megérdemelné. Buster megmentette az életemet, végtelenül szeretem. Ha a Rottweilert megfelelően idomítják, bármit megtesz a gazdájáért. A rotik bármilyen környezethez képesek alkalmazkodni. Kemény kötésű kutya, bármilyen éghajlaton megél. Amíg elég mozgáshoz jut, bárhol elél. A Rottweiler bundája 2 rétegű és vedlik. Igen, ebből a fekete szőrből a lakás minden sarkába jut majd, ha nem fésülik rendszeresen. Az utóbbi évek túltenyésztése miatt sajnos gyakran van csípődiszpláziájuk és gyenge csontozatuk. Nagyon értelmes kutyák, amelyek mindig a kedvünkben akarnak járni. Bár könnyű idomítani, nem vehetjük félbárról, hiszen ez ülteti el a gyengétséget a kis óriásunkba. Ha családi kutyát szeretnénk, nagyon oda kell figyelnünk. Már kölyökkorban hozzá kell szoktatnunk őket a kisgyerekekhez és az idegenekhez. Minden kutya egyéniség, de általában véve a Rottweiler bárhol megél, nem a legegészségesebb fajta, hajlamos a gyenge csontozatra, csak napi fésülésre van szükségük. A korai idomítás elengedhetetlen. Jó családi kutya, de az idegenekkel vigyázzunk. Ha a Rottweiler mellett döntünk, okosan válasszuk ki a kutyát. A Rottweiler szeret a gazdi kedvence lenni. A 101 blöki folytatásában egy kutya, amit a síelők